Sokkolt Emiliával tulajdonképpen Bill Gatesnek a napokban tett kijelentése, mármint amikor arról beszélt, hogy egy ilyen világméretű járványra is fel kell készülnie a föld lakosainak. A tudósok se tudják, hogy honnan szedi ezt. Semmi nem utal arra, hogy olyan vírusváltozások következnének be jelenleg az emberiségben, hogy megváltozna valamilyen vírus, ami esetleg ilyen mértékű világjárványt okozna. Én azt hiszem, hogy Bill Gates egy üzletember, és valószínűleg pénzt fektetett abba, hogy ilyen kutatásokat folytassanak, de ez nagyon rendben is van. Én azt gondolom, hogy a jelenlegi technológiai fejlettség mellett, amikor az egész világ ezt keresi, nem tarthat tovább a vakcina fejlesztése, mint fél év, 3-4 év. Kötelezővé tenni az oltást? Hát én mindenképpen... Ugye gondoljuk csak végig, hogy milyen vírus lehet az, ami emberek 10 millióinak a halálát okozhatja jelenleg a földgolyón. Ilyen egyetlen egy van, az influenza. Az influenza vírus lehetne úgy megváltoztatni, hogy olyan agresszív legyen, mint például a madárinfluenza, ami már ma is egy létező vírus, és a madárinfluenza, amennyiben állatról emberre terjed, szinte 100%-ban halálos, terjedjen emberek között, és hozza létre egy ilyen világméretű járványt. Ugye ő arról is beszél, hogy ez nem magától következhetne be csak feltétlenül, hanem ez lehetne a terrorizmus egyik új útja. Elképzelhető, hogy meghallotta azt a hírt, ami nemrégiben látott napvilágot, hogy egy kutató létrehozott egy olyan influenza vírust, amely rendelkezett a madárinfluenzának a halálos, 100%-ban halálos mi voltával, és rendelkezett az emberről emberre terjedésnek a jellemzőivel. És ez az a vírus, ami valóban létrehozhatna egy óriási világjárványt. Már megjelent a védőoltás úgy, hogy eltelt mondjuk 6 hónap vagy 8 hónap? Hát igazából 3-4 évről beszélek. 5 évről van szó, de hogyha ugye nagyon bevadul ez a vírus, akkor, hogy mondjam, tehát hamarabb is ki lehet hozni ilyet, ami azt jelenti, hogy a mellékhatásokat nem tudjuk pontosan, és azt sem tudjuk, a hatásosságot sem tudjuk pontosan belőni. Tehát, ha hamarabb hozunk ki, akkor nem biztos, hogy olyan nagyon hatásos, és lehet, hogy egy kicsikét nagyobb lesz a mellékhatása. Tehát akkor itt is még csak tapogatózunk. Ugye a wuhani piacon, amikor a járvány kitört, akkor voltak ilyen környezeti minta felmérések. Oda mentek, próbálták megtalálni a vírus forrását, nem találták meg. De feltétlenül felhívnám a figyelmet arra, hogy a maszk használata önmagában nem elégséges. Nem fogja a maszk, az utca emberének a maszk viselése nem fogja megállítani a járvány terjedését. Ha Magyarországra eljut a vírus, akkor valószínűleg Európa más országaiba is eljut, és akkor szerintem valamennyi országnak szembe kell nézni azzal, hogy egy ilyen influenzához hasonló vírusos megbetegedéssel találkozhatnak az emberek. Én azt gondolom, hogy ez influenza-szerű megbetegedés. Egyetlen egy, ami nagyon nehéz és egy komoly kihívás, hogy nem ismerjük olyan mértékben, mint az influenzát, de ha megnézzük, akkor egy elég nagy betegcsoport szinte tünetmentesen, vagy nagyon kevés tünettel esik át ezen a fertőzésen, és hogy ha megnézzük az olaszországi adatokat, akkor azt látjuk, hogy az igazán beteg 80 fölötti lakosság az, aki leginkább veszélyeztetett, hiszen a halálozások átlag életkora 81 év. Gondoljuk el, hogy ez egy nagyon magas, miközben mondjuk a 18 és a 40 év között ez ezrelék, tehát a véletlenszerű esetekhez tartozik. Ráadásul vannak olyan települések, ahol soha nem is volt, meg nem is lesz koronavírus. Az a baj, hogy én hiába magyarázom el, hogy a koronavírus csak alig veszélyesebb, mint az influenza. Az emberek az influenzát megszokták, nem félnek tőle. Az influenza annyival rosszabb, mint az új típusú koronavírus, hogy az influenza egy kicsit tudja változtatni a fizimiskáját, azaz mutációkkal más köpenyt vesz föl. Ennek következtében a régen megszerzett immunitás adott esetben egy új járványban már nem úgy él, és ez okozza az influenzának ezt a tartós emberiséggel történő együttélését. Én nem gondolom, hogy ennek az új koronavírusnak ilyen hosszú története lesz az emberiséggel, mint amit az influenza képes volt teljesíteni. Fontos, amit most párhuzamként mondott, a kettő között is különbségként mondott, mert nagyon sokan gondolkodnak úgy róla, talán nem is alap nélkül, hogy ez nem sokkal rosszabb ez a koronavírus járvány, mint egy influenza járvány, csak itt a kommunikáció egészen más. Ha valaki egy szövődményben, az influenza által okozott szövődményben meghal, abból nem lesz sajtóhír. Most, hogyha valaki egy koronavírus okozta szövődményben meghal, belőle igen. Ez a
információs kényszer, hogy gyakorlatilag naponta mondjuk el, hogy hány eset van, hány ember halt meg, sajnos a pánikot gerjeszti. Tehát az az igazság, hogy valóban lezajlottak az utóbbi években Magyarországon és Európában is olyan influenza járványok, ahol ezrével haltak meg idős emberek az influenza miatt. Egy 2017-es január-február-március környékén zajló nagy influenza járványt veszünk példának, akkor a napi halálozás az ilyen 550 körül volt, 3600 körüli volt a heti halálozás, és most például a koronavírus alatt, amit én ismerek, azok olyan 300 körüli napi halálozás és 2600 körüli heti halálozás. Tehát a koronavírusnak nincs akkora mortalitást, halálozást okozó hatása. Ez a mutáció ez folyamatosan történik minden egyes fertőzésnél, de azért azok a mutációk, amik elvezetnek ahhoz, hogy mondjuk ez egy extrém halálos vírus legyen, nem is tudom, annyira ritkák, mint hogy én nyerjék a lottó 5-ösen, úgyhogy nem lottózok, tehát nagyon-nagyon-nagyon ritkák. Tehát ez az, hogy egymáshoz képest a különböző törzsek milyen messze vannak, meg az, hogy egy adott törzs hogyan mutálódik, az két különböző dolog, ebben igaza van, tehát a koronavírusnak a mutációja, ez nagyon-nagyon, hogy mondjam, ritka. Most volt az első egyébként egy hete, vagy mikor jelent meg, hogy ez volt az első olyan mutáció jelent meg, ami a virulenciájára hatással volt. Eddig ilyen még nem volt. Ez sem egy csoda. Ez egy koronavírus, ez egy hagyományosan ismert, elsősorban állatgyógyászatban, de embereknél is létező, teljesen békés vírus. Tény az, hogy ez a három fajta, a távol-keleti koronavírus, a közel-keleti koronavírus és ez az új koronavírus azért veszélyesebb, mint a hagyományos koronavírusok, de a halálozása bármennyire is nem szerettek ezzel kapcsolatban számokat mondani, jóval alacsonyabb, mint például az előző két járvány. Hasonló lehet ez az influenza okozta pandémiához? Hát abban az értelemben hasonlít, hogy hasonlóképpen terjed, de például a spanyol látásosat, amit elkezdtem mondani, az exhumált holttestekből kiderült, hogy a vírus csak 10%-ban felelős a halálért. A halálozási aránya a legjobb tudásom szerint, de most ez a vírus jelen pillanatban tudásunk szerint 2-2,5. Tehát ettől mindig persze nem kell hanyatt testnünk, és azt mondom, hogy úristen, itt a világ vége és a zombi apokalipszis fog elkövetkezni. Viszont mindegyikre jellemző két dolog. Gyerekeket nem nagyon fertőz, ez jó hír, és sajnos az idős beteg emberek halnak meg. Ez ugyan rossz hír, de általában olyan emberek halnak meg, akik cukorbetegek, tüdőbetegek, szívbetegek, tehát már bocsánat, de tényleg sajnos az öreg idős emberek halnak meg a betegség. A többiek túlélik, lázasak, szárazon köhögnek, egy ilyen fulladás alakul ki, és általában 7-10 nap alatt meggyógyulnak. Ugyanakkor azt is tudjuk már, hogy egy olyan 70-80% tünetmentesen vészeli át, vagy enyhe tünetekkel, egy kis torokfájás, egy kis nátha, egy kis valami. Azt tudom mondani, hogy ott van az a jó szappan, meg a különféle mosószappanok, amikkel jó alaposan meg lehet mosni a kezünket, és az egy nagy szerencse, hogy ez a vírus egy rendkívül érzékeny vírus. Tehát nem állja a jó kézmosást, úgyhogy Semmelweis Ignác a legismertebb magyar orvosunk nem véletlenül szerezte azokat az érdemeket. Én azt gondolom, hogy ennek a járványnak a leküzdésében is ez nagyon nagy szerepet játszik. De nincs akkor eltúlozva a világ reakciója erre a járványra, hogyha az influenzával nem foglalkozunk ennyit? Hát ha csak a magyarországi adatokat nézem, akkor lehet azt mondani, hogy igen. Tajvanon voltam tavaly, és rengeteg ember járkált maszkban. Abszolút. És kérdeztem a helyieket, hogy ennyire félnek ezek az emberek, hogy a fertőzésektől? És azt mondták, hogy nem ők félnek, hanem ők betegek. És ők azért hordanak maszkot, mert nem akarnak másokat megfertőzni. Tehát ez ilyen szemléletbeli különbség. Igen. Egy olyan szájmaszk viselése, ami tulajdonképpen egy hamis illúziót kelt bennünk, hogy mindentől védve vagyunk, ez nem helyes és semmiképpen nem elégséges, sőt, adott esetben egy felesleges tényező lehet bizonyos esetben, mert hogyha valaki állandóan nyúkál a maszkhoz, mert kényelmetlen annak a viselése, akkor fogdossa az arcát, a kezével saját magát be fogja fertőzni. Ezek a maszkok nem zártak,